Velem a faszom, mert nincsenek itthon. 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 Egyszer nekem anyám azt mondja, drága fiam, apáddal elmegyünk a boltba. Én meg egyből gondoltam, hogy eljött az alkalmom, és elkezdem a nappal ilyen érezni a pakom. Velem a faszom, mert nincsenek itthon. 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 Felmegyek faluba, keresek valami jó nőt. Hadd lássam tegnap ott a választék mennyit nő. Találok semmit, mindjárt elankadok. Ide nekem valamit, mert ő begurulok. Igen. Velem a faszom, mert nincsenek itthon. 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 Meg is találtam azt, az egy videót. Ázsiai csaj, a teste bomba jó. De most már nekiállok álmozni a banánom. Mert elég hülye nézve magam, hogy csak a fakamat bámulom. Nincsenek itthon. Velem a faszom, mert nincsenek itthon. Velem a faszom, mert nincsenek itthon. Éppen nagyban nézem a pornót a tévén, mikor meghallom egy kulcsnak a csörgését, és anyám kiáltja, akire egy kis segítség. És akkor azt gondolom, bassza meg a kurva kibaszott ég. Velem a faszom, mert nincsenek itthon. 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 Sajnos megszavarták a csendes idő, ma is szárazon marad a fehér kis kendő. Sajnos most anyámnak kell menni segíteni, este a szobámban úgyis el fogok menni.